Kinyitnád az ablakot, öreg? Tudtad azt, hogy a passzív dohányzás is káros? Szóval rákot okozhat? Na, itten vagyunk az Ikervárosban. Az a kormányépület, az a nagy üveg, a legmagasabb középnyugaton, a chicagói Sears után, vagy a John Hancock után. Te jártál már Minneapolisban? Nem. Fájna, ha mondanál valamit? Mondtam. Nem. Az egyetlen szó, amit 4 óra alatt mondtál. Hát ez... Én mondom, kész szó zuhat, öregem. Egy egész gejzír. Megállj, öreg, fogd magad vissza. Ilyet? Én csak itt vezetek órák hossza óta, öreg. Vezetek a kibaszott Reynard óta. Arra gondoltam, hogy... Érted? Beszélgethetnénk. Mert rohadtul unalmas így az út. De te egyetlen kibaszott szót szóltál. Kap be, nem is akarok beszélgetni. Ha neked így jó. Akkor én is húshadok. 2 kell a játékhoz, nagy okos. Majd meglátjuk, ki bírja tovább. Totális csend.